Vendégünk Bojtor Márta. Tegeződtünk, megbeszéltük, mert annak idején 40 éves korodig, és ezt fel is hatalmaztál, hogy elmondjam, tehát a kedves nézők ne csodálkozzanak, hogy addig rádióztál, rádióriporter volt, és egyszer csak váltottál, és egy arctorna tréninget dolgoztál ki te magad. Ha jól tudom, ezt te is találtad ki. Te dolgoztad ki? Ezt a fajta módszert én találtam ki. Egyébként sokkal tovább rádióztam még. A két dolog együtt futott, hogyne a tévé is, meg a rádió is párhuzamosan, de egy idő után annyira nagy volt az érdeklődés az arctorna iránt, hogy változtatnom kellett. Márta, hoztál magaddal egy hölgyet, Németh Edinát, aki majd ott közben mutatja is azt, hogy amiről beszélünk, hogy milyen mozgásokat kell végeznünk. Mondjuk az Edinának most valamit, amit most csináljuk, a kedves nézők közben tudnak nézni, miközben mi beszélgetünk, egy gyakorlatot. Igen, Edináról tudni kell azt, hogy ő tréner lesz, és most már én arról gondoskodom, hogy minél több helyen elérhető legyen az országban az arctorna, tehát trénereket képezek, és Edina az egyik reményteljes tanítvány. Csináljunk valami mozgást? Valami olyat, amire nagyon sok hölgynek szüksége van, például az arc oldalsó része elkezd lecsúszni, mert az arcunkat úgy képzeljük el, mint valami almát, ami egy idő után asszalódni kezd, és lezuhan. Na most Edina, én arra kérnélek, nagyon érdekes elnevezéseink vannak, egy hörcsökpofi alapfeszítést mutass be, légy szíves, egy oldalra tolással, és egy térbeli mozgással, befelé tolással és kifelé tolással. Először, látod, most húzza oldalra a száját, most befelétól átszúrja az izmot. Ilyenfajta mozgások nem léteznek a testedzésben, nincs rájuk szükség. Van-e rossz típusú arcmozgás? Tehát miközben ezt nézik a nézők, azok, hogy beszélgessünk, hogy... Van. Az lenne nagyon-nagyon rossz, hogyha Edina nem tenné meg azt, amit most megtesz, hogy letakarja az arcát. Ugyanis az arctornát úgy kell elképzelni, hogy egy nagyon erőteljes, határterheléses mozgás. Tehát ellen kell tartani, úgy képzeld el, mint a szkanderezést. Tehát a szkander egyik résztvevője a kezed, a másik pedig az izmod. És egymással szembe mennek, tehát így az izom ki tudja fejteni az ereje 100%-át, ezzel éri el a határterhelést. Izomfejlesztés csak határterheléssel lehet elérni. Fejlesztjük az izmokat. Mikor lehet látványos eredményt elérni? Nyilván mindenkinek ez az első kérdés, hogy és akkor mikor leszek már szép? Körülbelül 3 hónap után látszik először úgy igazán az eredmény, a férfiakon hamarabb. Miért is? Azért, mert több bennetek a tesztoszteron és erősebbek az izmaitok, de 3 hónap múltán már jól látszik, és a hölgyek is 3 hónap múltán már láthatóan szebben visszanyerik a fiatalos kontúrjaikat, tehát itt az arc oldalsó részét kicsit visszahúzzák, a homlokot kisimítják, a szemkarikák, a száj körüli ráncok elkezdenek eltűnni, de 5 hónap kell ahhoz, hogy egy egészséges arc szépen felépüljön. Én erről a módszerről most hallok először, ilyen 41 nehány évesen el lehet kezdeni? Mikor optimális? Illetve mikor nem késő még? Soha nem késő elkezdeni egyébként, de így 40 éves korban, például amennyi te vagy, ilyenkor nagyon szépen fitten, fiatalon tudjuk tartani az arcodat. Tehát ez egy optimális kezdési időpont? Ha 10 évvel ezelőtt kezdted volna, akkor ezek a szemráncok, megbocsáss, nem alakultak volna ki. Tehát én is későn dolgoztam ki ezt a módszert, én nagyon csúnya voltam 40 évesen, most 57 éves múltam, és mindenki azt mondja, hogy egymás mellé tesszük, köszönöm a két képet, akkor sokkal fiatalabbnak nézek ki, mint 40 évesen. Tehát nem pusztán, a genetika is sokat számít, de nem pusztán azon múlik. Egy 50 éves hölgy a nagy mimikai ráncait tudja simítani, és nem lesz hervadt az arca. Egy 60 éves hölgy pedig nagyon-nagyon le tudja fékezni az idő múlását ezzel. Nagyon fontos kérdés, és szerintem nagyon sok nőben felmerül, most nagyon népszerű az arcplasztikáztatást. Azok csinálhatják? Természetes. És ugyanazokat a gyakorlatokat, tehát nem károsítja esetleg a műtéti hegeket, vagy nem. Ugyanúgy? 2 külön út. Tehát vannak emberek, akik vállalják a macerát, a hetente 2-szer eljárunk edzésre, oda megyünk, szenvedünk, mert hogy nagyon-nagyon erős a módszer, tehát szenvedünk. Egy ilyen pici területen dolgozunk 1 órán keresztül egy alkalommal. A plasztikai sebész ugye nem tud az izomra hatni, ő a kötőszövettel dolgozik. Semmilyen módszer nem tud a kötőszövettel dolgozni, sajnos a késen kívül ez idő szerint. Mi az izommal tudunk dolgozni, a kozmetikus a bőrrel tud dolgozni. Tehát a 3-at össze lehet hozni, de nem ugyanaz a típusú ember fog elmenni arcplasztikára, mint aki arctornára. Felnőtt emberek el kell, hogy döntsék. Vannak-e kizáró okok? Tehát van-e olyan betegség,
arcbetegség, ami miatt ezt nem lehet csinálni. Hogyha az arcnak az idegzete sérült, főleg a mozgatóidegek, akkor nem képesek megcsinálni. Bár nekem a távlati tervem ezzel, hogy keresek egy olyan ideggyógyászt, aki partnerül jön ez mellé, az ügy mellé, és beteg arcokra próbáljuk. És hát, hogyha még ezt is ki lehet küszöbölni. Igen, Klaudia? ez lenne a jó. Egyik nézőnk azt kérdezi, hogy milyen hatása lehet az arctornának a szemre, javíthatja-e a látásunkat? Javíthatja azokat a látáshibákat, amelyek a szemfüggesztő izmok renyheségéből adódnak. Tehát erre is van külön. A szervnek magának a vérellátása, az élettani működése lényegesen jobb, mint ahogy mindennek, ami az arcon van. A haj kinő, a hajhagymák, a szendergő hajhagymák igen. újraélednek, igen. Egyébként összeszámoltad már, hogy hányféle gyakorlatot lehet végezni az Több arcon? mint 1000. Egyszer a trénerképzőseimnek odaadtam házi feladatnak, hogy számoljátok össze, 3600-nál fellázadtak, és azt mondták, hogy nem matematikusnak készülünk, hanem arctorna trénernek. Egyébként vannak-e visszajelzések? Ugye beiratkoznak a tréningre, ha jól olvastam, akkor ezt hetente 2-szer azért csinálni kell, mert az egy az nem ér semmit, az inkább csak megerőltető, és ezt meddig kell végezni, és utána otthon is végezhető? Otthon is végezhető, de az 5 hónapot a tréner felügyelete alatt nem lehet elkerülni. A tréner tudja harmonikusan felépíteni az arcot, különben, ha össze-vissza húzzuk, akkor összetörik, és ezért vannak ezek a fogások, amelyeket Edina is mutat, amelyekkel igen, megőrizzük az arcot attól, hogy Edina, most mit csinálsz? És összetörjünk. Most éppen hörcsökpofiztam, tehát az arc oldalsó részét erősítettem. Mutassunk meg még egyet a nézőknek, még egy variációt. Valami kis különlegeset, részre? Mondjuk ami a szemráncokra az jó. Alsó szemhéj emelést, Edina, ha megpróbálnád. Mert szerintem nagyon sok hölgynek a szemhéj alatti ráncok azok, amit el kéne tüntetni, ugye? Igen, na most annak az oka nagyon sokszor nem a szem körül keresendő, hanem az a probléma, hogy lecsúszik az arc oldalsó része, lehúzza a meggyengült izmokat a gravitáció, és ott egy lyuk keretkezik, és tulajdonképpen a bőr oda ráncolódik, az már fizika. És ezért nem is szabad mondjuk, amikor kenni az ember a szemét, akkor nagyon erősen húzogatni, mert ugye... Nem jó, igen, nem tesz jót. Márta, nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttél hozzá.